hozzá. Csinálok belőle egy kis szörpöt. Nem sok kell, 1 kiló. Csinálok 3-4 liter szörpöt belőle. Jó lesz ez, jó hidegen, nagyon finom ez a szörp, én imádom a múltban a szörpöt, gyerekek. Mi a fasz? Hallottam valami hangot. Mindegy, nem érdekes. Hú, de el vagyok, már gyengül vagy, a faszom verjen bele. Már ki vagyok fogyva, gyere, kegyél meg. Fú, az Isten verje meg. Fú, de rosszul vagyok, hogy gyere, kegyél meg, mikor ki vagyok fogyva. Hát te meg ki vagy? Mi a rákérsz előd a bodzámat? Hát de tesó, én nem tudtam, hogy hogy ez a te bodzád. Én úgy tudtam, hogy ez az állomás. Na ugye itt a vasút, ott itt van ez a rész, hogy nem tudtam, hogy a tiéd. Nem kell én nekem vissza a bodza, de tudod mit? Egyesével onnan leszaggatod, rakosgass vissza minden üveg. Hagyj, virítson! Mi akasszom vissza? Hát te azt hogy a picsád? Ja mi? Akasszom vissza? Hát de... Én is szörpöt akartam csak csinálni, kegyelmes uram. Jó! Mire visszajövök, akaszgass fel az egészet ugyanúgy, ahogy kell. Mert én nekem dolgom van, megyek a krumplifődemre. Hú, van kompérája is. Rá kéne venni, hogy mondja el, hogy melyik a főd, hol van az ő krumpli, este meg kilopom. Ó, jó sül krumplit, majd csinálok belőle. Haver, várj már egy kicsit! Mi van? Már mit akart már megint? Mi a bajod? Hát figyeljen már, kegyelmes uram! Magának merre vannak a krumplifődek? Mert hogyha gondolja, én tudok jól őrizni krumplit. Nem kell sok vagyon érte, ad pár ezer forintot, azt el vagyok egész éjszaka. Hogy cigányok ne lopják ki a krumplit. Figyelj, csak pont embert akartam felvenni a krumplifőzre, hogy őrizzék. De gyere, elviszlek oda. Gyere utánam, öcsém. Várjál csak, te vadparaszt, az egész krumplitot kilapom most. Jó, krumpli ketchuppal. Messze van még főnök? Gyere már! Hallod? Messze van még? Nincs messze, fiam. Ott van már a búza mellett a krumpli, nagy krumplifő. Sárgarépa, ott minden van. Lehet még a sárgarépára is fogod vigyázni. De gyere, adok egy felest, vigyázz! Hát jól is fog esni. Főnök. Hát basszus! Gyere már gyorsabban! Az elején adtam neked 10 felest ittál meg, vagy szerintem megittál egy litert is, ott lent a pincébe, meg bort is ittál. Gyere már, itt van a krumplifő. Már nincs messze, gyere! Jó krumpli! Tészta! Azt mondja, van meg a sárgarépa is. Akkor még krumpli. Mindent az egészet kilopom. Mit mondtál? Ki akarod lopni a krumplimat meg a sárgarépám? Aha, részegen mindent elmond a cigány. Takarodj innen el! Pusztulj innent el! Ide már nem kell több. Senki. Én inkább szólok a magyarok barátaimnak. Ide cigány nem kell. Mit mondnál? Én vagyok neked cigány? Te, vadparasz geci. Én nem vagyok cigány. Nem látod rajta? Én boxoló vagyok, te. Hogy a faszomat rakja már. Takarodj innen, te részeges kutya! Mert szétvágom a szádat az ásóval. Teszed ott a faszodat, mert te Pisti vagy.
Így vittem volna krumplifődet. Meg vittem is volna haza belőle. Na most megmondom az őszintét, azt akkor most mi van? Pö. Mindennek lenézitek a cigányokat. De azt elvárnátok, hogy dolgozzanak 2000 forintért, meg 1000 forintért egész nap. Paraszt. Pisti paraszt. Tudod mi? Megmutattad a földedet, már jobban jársz, ha ide kiköltözöl. Most szólok a cigányoknak, a roma testvéreimnek, mind az egészet kilopatom. Azt beszélsz te itt, amit akarsz, te részegfejű gyerek. Az egész nagy német juhász, minden kutyát kihozok ide, kárakorzót, mindent. Szerinted? De nem is beszélek ilyen bolond cigányoknak. Megyek én a traktort beindulni. Azért, mert parasztgek, tele vannak fékkel. Elvárnák, hogy a cigányok dolgozzanak 500 forintért, meg egy félszelet kenyérét, az is megkenik zsírral, meg raknak rá 2 szem hagymát, meg egy kis kolbászt. Már a cigány azt hiszi körül a kolbászos kenyérnek, hogy a faszomat szop. Ez még mindig beszél, ez a fogyatékos. Ide hallom a hangját. Inkább megyek haza. A picsámból szíják 2 kilót. Faszomat nyal ki, te. Mocsadékok. Elvárjatok, dolgozzak. Ingyen. Nem baj, bodzát azt elloptam tőle, azt hitte, hogy visszarakom neki a fára egyikére.